Tömegverekedés volt vasárnap este a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei Baktalórándházán. A kisvárosban 2 évek óta haragban álló család tagjai támadtak egymásra, hogy Bereg megyei Baktalórándházán. A kisvárosban 2 évek óta haragban álló család tagjai támadtak egymásra, hogy pontosan miért, azt még vizsgálják a rendőrök. Az utcai ütközetben a vendők szép csúszlit, dorongokat, de még hólapátot is bevetettek. A tömegverekedésben egy ember súlyosan, több pedig könnyebben megsérült. Na itt, fiam meg is verte. Igen? Igen. Az utcabeliek szerint azért támadtak a majok, mert jólni a csúszlizás miatt. A 2 család férfi tagjai 10-12-en egy pillanat alatt egymásnak estek. Haltam volt nála, kicsapol viper, vagy mi a jó Istennel. Az csúszli, meg ásó, apa, minden játszott náluk tegnap. A hótolólapát. Na igen, meg a hótolólapát. Minden játszott náluk tegnap. A hótolólapát. Na igen, meg a hótolólapát. Ezeket a késeket, dorongokat a verekedőktől vették el a rendőrök. A tömegverekedést, amelyben egy férfi súlyosan, többen könnyebben megsérültek, végül a rendőrök fékezték meg. Eközben valaki az egyik házba így az avon át. A szobá férfi súlyosan, többen könnyebben megsérültek, végül a rendőrök fékezték meg. Eközben valaki az egyik házba égő rongyot dobott az ablakon át. A szobában 3 kisgyermek volt, akiknek meggyulladt a takarójuk. Onnan kiúzták végig a papán mindent, ott téged is titokosták itt arra. Az, hogy pontosan mi miatt ugrottak össze, ezt vizsgáljuk, a tanúvallomások egymásnak gyökeresen ellentmondóak. Egyébként nem ez az első eset, hogy a 2 család összeverekedett. Az elmúlt hónapokban, illetve az elmúlt években is voltak már hasonló incidensek, több esetben már jogerősítélet is született. Az indulatok hétfő reggelre sem csillapodtak a kisvárosban. A haragos család egyik tagja ma reggel itt a nyílt utcán fejszével támadt a rivális család egyik tagjára, a férfi végül bemenekült a rendőrös udvarára, ahol maga az őrsparancsnok csavarta ki a támadást lévő részét. A településen most is feszült a helyzet. A további erőszak megelőzése érdekében kommandósokat vezényeltek Baktalórándházára, és megerősítették a járőrszolgálatot is az érállására.